Szia! Szinte gyerekkoromtól kezdve galambok közt nőttem fel. Édesapámtól örököltem ezt a gyönyörű hobbit. Itt Szárligeten Gombos Béla, néhai Gombos Béla volt a mesterem. Tőle tanultam igazándiból meg csinyát a galambászatnak. Minden távon részt veszek galambjaimmal, igazándiból rövid és középtávon vagyok eredményesebb, ugyan nyertem már hosszú távú kerületi bajnokságot, és fiatalok bajnokságában is minden évben részt veszek. Az elmúlt 5 évben sikerült 4-szer megnyernem a rövid távot, 2-szer voltam általános bajnok, voltam hosszú távú bajnok, és fiatalok kerületi bajnokságát is sikerült már 2-szer megnyernem. Galambjaimnál alkalmazok természetes dolgokat, így például a propoliszt is. Nagyon-nagyon jó hatással van a galambokra, rengeteg betegséget meg tudok vele előzni. Amint adom a propoliszt, rögtön észrevehető, a galambok kisimulnak, a galambok pehelytoll szórása jelentősen megnövekszik. Emellett még adok nekik persze természetesen egyéb más céklát, répát és hasonló dolgokat. Mézet nagyon előszeretettel alkalmazom. Propoliszt használatával jelentősen megcsökkentem a gyógyszerhasználatnak a szükségességét. Versenyek közben, versenyek előtt is alkalmazom, most a pihenőidőszakban is alkalmazom. Nagyon-nagyon sokat segít szerintem a galambok ellátásában. Az özvegygalambok sokkal, de sokkal élénkebbek lesznek. Részben nyugtatja is a galamboknak az idegrendszerét, viszont felpörgeti a galambokat ivarzás szempontjából. Sajnos 18-ban bizony én megtapasztaltam, hogy hullott is el galambom, és hát sok galambom beleesett ebbe a fiatalok betegségeibe. Majd hallottam a propolisról, ezt kipróbáltam következő évbe, és mondhatni azt, hogy mintha elvágták volna ezt a betegséget. Én ezt mindenkinek tudom ajánlani, nagyon sokan nem hisznek ezekbe a dolgokba. Észre fogja venni, hogy mekkora változás van a galambokban. Azon felül, hogy 4-5 éves korukig lehet velük versenyezni, azon felül is még utána nagyon sokáig lehet velük tenyészteni. Természetesen figyelni kell a szalmonellára, ami a galamboknak az egyik legnagyobb problémájuk, de észrevételem szerint a szalmonella sem támadja annyira a galambokat, hogyha kapják ezeket a szereket, főleg a propoliszt, a mézet. Aki még nem próbálta, mindenféleképpen próbálja ki a propoliszt, próbálja ki a céklát, próbálja ki a salátákat, próbálja ki a mézet, próbáljanak megfigyeléseket csinálni, hogy ezek a dolgok, ezek mennyiben segítenek, mennyiben változik az állományuk, és mindenféleképpen még amit tanácsolnék, hogy ne adják fel. A befektetett munkának meg lesz előbb vagy utóbb az eredménye.